mélyre magadban, és kérdezd meg magadtól, te ki akarsz lenni? Nem mi, hanem ki. Fejtsd meg magadnak, hogy mit tesz boldoggá. Figyelmen kívül kell hagynod a korlátokat. Mi értelme az életnek, ha olyan akarsz lenni, mint mindenki más, és elkerülöd a nehézségeket? Nagyon sok szabály van az életben. A szabályokat meg kell szegni, de a törvényt soha. Ez egy kegyetlen hely, és bármilyen kemény srác is vagy, térdre kényszerítenek, ha hagyod, és azután soha nem engednek felállni. Bízz magadban, mindegy, hogy ki mit gondol rólad. A lényeg, hogy soha ne figyelj arra, aki azt mondja, hogy nem sikerülhet. Ha van egy álmod, ne mondd le róla. Ne félj a kudarctól, ne félj döntést hozni. Nem hagyhatod, hogy a félelem az utatba álljon, mert különben nem jutsz előre. Csak akkor jutsz tovább, ha csak magadban hiszel. Ha ezt megteszed, ha tudod, hogy mit, miért teszel, a siker jönni fog. Hányszor hallottad, hogy ezt nem tudod megcsinálni, mert még senkinek sem sikerült? Soha ne figyelj ezekre az emberekre. A harcos nem attól harcos, mert feladja, amit szeret, hanem hogy szereti, amit csinál. Ha tudod, hogy mit érsz, menj és küzd meg azért, ami jár, és közben viseld el a pofonokat. Ne mutogass másra. Ne mondd, hogy nem te vagy a hibás, hanem ő vagy akárki más. Ez gyávaság, és te nem vagy gyáva. Te jobb vagy annál. Legyen szó bármilyen harcról, mindig az győz, aki mindent belead. Úgy tekints az előtted álló 90 percre, mintha ez volna életed hátralevő része. Nézd mélyen a csapattársad szemébe, és azt látod, hogy segít majd a harcban, és látni fogod, hogy meghozza ezt az áldozatot a csapatért, és tudja jól, te is megteszed ugyanezt a hazád dicsőségéért. Harsanjon a sípszó, és lüktessen a vér. Toppanjanak a szívek, mikor a labda útjára kél. Vasárnap délután mindenki látban ég, kékben és sárgában már üvölt a béközép. Hajrá dég, hajrá dég, hajrá dég! Hajrá dég, hajrá dég, hajrá dég! Hajrá dég, hajrá dég, hajrá dég! Rezdüljön a háló, és nem késik a bíztatás. Érezd mélyen át velünk a diadalmámorát. Szívvel és lélekkel előre a győzelemért. Üvölts te is teli torodból, hogy még ennyi nem elég. Hajrá dég, hajrá dég, hajrá dég! Hajrá dég, hajrá dég, hajrá dég! Hajrá dég, hajrá dég, hajrá dég!